A Maroshegyi Gyerekek és Óvónők műsorával kezdődött az a konferencia, melyen a művészeti neveléssel foglalkozó dunántúli intézmények pedagógusai vettek részt. A tanácskozás fő témája ezúttal az erkölcsi nevelés volt. A konferenciának a célja, hogy a nevelés területeire, a szociális erkölcsi tulajdonságok területére fókuszáljon, és a gyermekeknek azonnal a személyiség jegyeit erősítsük meg, amik majd az óvoda elhagyása után is nagyon fontosak lesznek nekik, mint például az együttérzés, az egymás támogatása, az egymásra figyelés, a szabálytartás, az illemkódex alapján a helyes kérés, köszönést. Az óvodavezető hozzátette, az erkölcsi normákra is úgy nevelik a kicsiket, mint minden másra, játékkal és példamutatással. A konferencián jó gyakorlatokat mutattak meg az előadók, a legfontosabb azonban, hogy a gyerekek jól érezzék magukat. Erről már a művészeti nevelési program kidolgozója, Nagy Jenőné beszélt a tanácskozáson. Egy gyermeknek kikötődik a cipőfűzője, vagy akármi történik vele, mindig az az első, és nem az, amit tanítunk. Mert ezzel tudjuk azt adni a gyereknek, hogy itt vagyunk, segítünk neked, és nekem az a legfontosabb, hogy te jól érezd magad, és te tudj a többi gyerekkel együtt boldogan tevékenykedni. A konferencián a Maroshegyi óvoda mellett például a Felsővárosi óvoda is képviseltette magát Székesfehérvárról, hiszen ebben az intézményben is a művészet segítségével nevelik a gyerekeket. A város alpolgármestere szerint a város büszke lehet az óvoda pedagógusaira, mert minden intézményben kiváló munka folyik. A város nagyon büszke lehet az intézményeire, az óvodáira, hiszen mindegyikben megvan az a maga sajátos nevelési módszer, amellyel aztán hát nyilván a fontos lépéseket megtehetik a gyermekek, hiszen nyilván a bölcsőde mellett az óvoda az a nagyon fontos szintér a gyermekeknek, ahol a közösségbe való szokás és a közösségben való életnek az első fontos szintere, így ez kiemelt feladat. A konferenciára 20 dunántúli óvoda kapott meghívást, és 160 pedagógus vett rajta részt.